Benit, a gazdi nélküli keverékkutyát az Ómátyásföldi Jókai utcai lakótelepen örökbe fogadta a 16. kerületi önkormányzat. 2 éves korában tették ki egy házból, miután meghalt a gazdája, majd sokáig az utcán csellengett, és csak lassan szoktatták magukhoz a telep emberséges lakói. A szomszédos Villő utcában fogadták örökbe, etették, és ha kellett, gyógyszereket is vettek neki. Ám a sintérek többször megpróbálták befogni, ezért fordultak Kovács Péter 16. kerületi polgármesterhez a lakók, aki a saját kerete terhére ellátmányt utalt ki, majd az állatorvos segítségével ünnepélyes külsőségek között vették lajstromba Benit, barátai szerint épp a 12. születésnapján. Benni minden reggel 6-kor nyakába veszi az utcát, barátaihoz csapódik, idősebb hölgyekkel sétál, vagy éppen játszik a gyerekekkel. Lili ezzel a fiatal vizslával él egy fedél alatt. Ő is régi ismerősként üdvözli Ómátyásföld celebét. A 12 éves keverékkutya kedvéért díszítették fel a telep főterét. Azt mondják, sokáig tartott, míg a kutya megbarátkozott a helyiekkel. Lehetett látni rajta, hogy lehúzta a fülét, vagy nyúltan felé, akkor ugye visszahúzódott. És hát miután már aludt nálunk többször, tehát az előszobában, a poplanyját bevittük, és akkor ott aludt, és akkor most már tudja, hogy mi nem bántjuk. Klárika és férje a vacsora felelős. Csirkevágóhídról szoktunk friss húst hozni, és akkor azt elkészíti a férjem. Konzervet ritkán kap, imádja a kekszet és a palacsintát. Zsóka és Edith a gyógyszerellátó szekció. Vitaminokat és szteroidos készítményt kap a reumája miatt. Irigykedem is magukra, hogy ilyen jó közösség van. Én nagyon közösség van, és rengeteg kisgyerek van, azt tudja. Tudom, és a lejárót kéne megcsinálnunk, tudjuk. Benni leendő tulajdonosa is megérkezett, Kovács Péter a polgármester. Azt néztük meg először, hogy nincs benne csip, hogy nagy véletlenül 2 legyen. Benni meg sem érzi a csip berakását. Ellenőrzik a leolvasót. A doktor rögzíti Benni lajstrom számát, és hozzárendeli az oltási számot is. A celebnek nem volt oltási lapja, most állattartói könyve lett. Nevünkre vettük Benni kutyát. Úgy lesz, hogy önkormányzat 16. kerület, hogy egyértelmű legyen a dolog. És akkor innentől kezdve, mert régebben elszaladt ugye a sintér elől, de hát most már 12 éves, úgyhogy most már nem annyira mozgékony, de így most már akkor nem kell félni a sintértől. A helyiek itt nagyon szépen gondoskodnak róla, etetik, mindent ellátnak vele. Eddig ez a probléma volt, de most már ez a probléma is megoldódott, úgyhogy... Akkor Benni külön előirányzat lesz? Nem, kérem szépen, Benni az majd a polgármesteri keretből kap mindig majd támogatást. Edith kereste meg a kerület vezetőjét. Szerinte a kutya nem csak begyűjti a környékbeliek szeretetét, hanem vissza is osztja azt. Ennyi év után is látható ugyanakkor rajta, hogy életében csak egy gazdát fogadott el. Bújjuk a társkereső rovatokat, félre kacsingatunk, ez a kutya nem teszi. Oda jön hozzánk, simogatást elfogadja, szeretetet elfogadja, de mégis azt várja vissza, akit legfőképpen szeretett. Ez egy óriási példa, azt hiszem, mindannyiunk számára. A 2000-es évek elején ebbe a házba született Benni. Az akkori gazdája azonban meghalt, állítólag pék volt. Aztán, amikor kirakták innen, akkor Benni átsétált a szemközti lakótelepi házba, és ott egy közösségi kutyává vált, és a lakók végül is úgy döntöttek, hogy rendeznek neki egy igazi születésnapot. Az ATV híradót Somos András tudósította.